Lőrinc Balázs vagyok, a Sikerhullám hosszán társszerzője. Milyen pénzkeresési módok vannak az interneten? Mielőtt belekezdenénk, én fölhívom a figyelmedet arra, hogy nem MLM-et ajánlok, az is egy lehetőség, és nem valamilyen tőzsdei vagy befektetési terméket. Tehát ezekről én nem fogok beszélni. Ezek is lehetőségek, de erről én nem fogok beszélni. Ezen kívül milyen lehetőségek vannak? Van a kereskedés, van a termék készítése, illetve van a szolgáltatás készítése. Mit értek ezek alatt? A kereskedés az lehet például egy olyan, hogy alapítasz egy saját céget, csinálsz hozzá egy honlapot, és akkor a Kínából beimportált terméket eladod Magyarországon. De lehet úgy is csinálni, ezt is csinálják többen, hogy valamilyen úton, módon szert tesznek termékekre, ez lehet, hogy importálás, lehet, hogy kapnak valakitől ajándékba valamit, és szeretnének megválni tőle, és akkor a Vaterán keresztül, ugye nem hoznak létre saját weboldalt, hanem Vaterán keresztül gyakorlatilag kereskednek. Ez is egy lehetőség. Aztán beszéltem a termékkészítésről. Termékkészítés alatt mit értek? Lehet például egy termék az, hogy írsz egy könyvet. A könyv az lehet hagyományos nyomtatott könyv, és lehet egy digitális könyv is. A digitális könyv, illetve a nyomtatott könyv eladásához sem feltétlenül kell saját weboldal. Ugye a nyomtatott könyvet el lehet adni a Libri, Alexandra, stb. Oldalakon, illetve azokon a kereskedőkön keresztül, illetve a digitális könyvet sem feltétlenül kell a saját weboldaladon árusítani, lehet az Amazonon, illetve a Kindle Store-on keresztül értékesíteni ezeket a könyveket. Aztán mi lehet még termékkészítés? Például, hogyha készítesz egy oktatóanyagot. Ez is lehet online formában, ugye videó, DVD, stb., vagy esetleg egy webinárium, de lehet hagyományos, amikor egy termet kibérelsz, ott ülnek az emberek, és te a színpadról előadsz. És aztán beszéltem ugye a szolgáltatás készítésről. Ez is többféle lehet. Lehet például szolgáltatás az, hogy online tanácsadás. De lehet szolgáltatás az is, hogy van egy pékséged. Az említett megoldások közül mindegyik más és más tudást, illetve tehetséget igényel. Döntsd el, hogy melyik forma az, amelyik a számodra legközelebb áll. Amelyiket szívesen csinálnád, amelyikbe bele tudod adni szíved, lelked. Mindenképpen olyat válasszál, ami számodra kézreálló, szereted csinálni, szeretsz vele foglalkozni. A pénzkeresésnek ez az első és legfontosabb pontja. Köszönöm, hogy velem tartottál, Lőrinc Balázs vagyok, és nem sokára ismét találkozunk.